akkor... Bár most itt a... Igen, itt a lándzsások még megmaradtak. Akkor elmegyünk még venni számszerű jelszokat, tehát lehet, hogy így sima jelszokat is veszünk, nem tudom. Meg mi is kell még kavardos. Ja, hát meg igen, az elementár. Tehát akkor egyelőre ezek. És jó sok pénzt elköltöttem rájuk. Sőt, meg lehet ezeket a hílereket is megveszem. Hogy legyen így tartalékban. És hirtelen az elementárt, azt se tudom hol lehet venni, szerintem a mágusoknál van tutira. Meg valamit el lehetne adni. Mondjuk ezeket már valószínű nem fogom használni. Igen. Hát még a gyűrűkből is lehetne mondjuk, de hirtelen. Hát szerintem ez a pajzs meg a kard se kell. Jó, ott most sok pénzünk lett, úgyhogy nem hiszem, hogy adok már ezekből is. És akkor ez micsoda? Aha, az azt cseréli le. Az mondjuk nem rossz, mert mindenre ad plusz sebze is. Oké, és akkor ilyen medal of valorunk van. Akkor azt is eladhatjuk a másikat. Today's a very important day for us, my lovely. But why?
I've had such a good week. Jó, akkor meg vagyunk a sereggel. Magic cards never lie. We're definitely going on a date today. Kár, hogy angyalokat nem lehet venni, mert azok rohadt erejűsek amúgy. Have you picked up a plague mask from Remedius yet? I haven't. Why would I need one? És gondolom szintet azt nem léptünk. Nem, de majdnem léptünk szintet. És akkor ez az elementál elég sok XP-t adott. Jó, meg 150 XP kell. Nagyjából annyi, ahogy néztem. Right. Mondjuk az egyértelműen egy kar volt. Csak hol van még? Még van egy pártja itt valahol, nem? Ez az. És véletlenül pont ez nyílt itt. At last. The day has come at last. Oh, so it was you who left these letters. Yes, 'twas I. Once I was known as Count Wilmore, keeper of the royal seal and lord of Castle Ardenne. Like many other loyal servants of the king, I was a victim of slander. My enemies had me imprisoned in my own castle. I've been looking for a way out for 10 long years. During that time, I learned to tame the rats, the only creatures that can come and go at will. You found one such messenger. I believe its name was Armin. How awful. You spent 10 years locked away down here with no company but the rats and treasures? How selfish people are. When I came for justice and later for pity,
none came. But as soon as I mentioned filthy lucre, all the cellar contains is a couple bottles of wine and some moldy cheese. Gold is not there. I do have some treasures stashed away, though. I'm willing to part with one such cache. Itt így bezárták ide. The sky, fresh air. Értem. És hol van a kincse? As I have waited, Jó, félkét jelzi. Na de most viszont szerintem már szintet léptünk, igen, 20-asok lettünk, ami azt jelenti, hogy el tudjuk venni ezeket a páncélokat. És ez ilyen paladin set lenne. Hát, valami olyasmi. Jó, seregünk nem csökkent tőle. Jó. Akkor ennyi. Meg hát nyilván kaptunk most megint talentpontot. Ez elvileg a buffoknak az idejét hosszabbítja, bár nem sokszor használtam egyébként buffot, majd lehet, hogy fogunk valamikor még. Sőt, biztos, hát meg úgy is kell harcolnunk még a báróval is. Valamikor jól jött egyébként. Például van olyan buff, hogy a sebzésnek tehát egy olyan buffot rak az egységre, hogy gyakorlatilag a legnagyobb sebzést fogja bevinni az ellenségbe. Tehát nem így random adja be, hogy megtalált sebez, hanem automatikusan a maximumot. Viszont itt még van valami arany. Elvileg, csak én nem látom. Jó, ott van. Oké. És akkor meg a grófnak a kincsét kell itt megkeresni. Jó, és akkor... Ugye, hogy oda vitték az elementált, ugye Adúr volt ez a fő elementál, akit legyőztünk, és ugye most bezárták a mágusok. Szóval igen, tehát hogy ott van most gyakorlatilag a mágus toronynál. Itt meg ugye valami táblát kéne megszerezni, ami fel tudja támasztani a gólemeket elvileg, vagyis hát életre kelti, úgymond.
De szerintem akkor menjünk vissza az elementálos küldihez, ha már ezt csináltuk. Have you picked up a plate master? I implore you, no, I demand of you, capture that darned spirit. Castle Ardenne is my ancestor. It's not in the best condition. Ide várjál. Most akkor Please be patient. I already sent several disciples to resolve this issue. If I started selling my patience at 5 coppers. How delightful. Now that you've caught the spirit, life at Castle Ardenne can start anew. For me, it was a minor errand. Dearest sequester, do tell. What awaits the captured spirit? Apparently, this spirit used to work at the Mage Factory. We don't know its true name, and therefore, I suppose we'll trap it in underground storage. There will be an investigation, followed by a trial before the magical court of law. Do you really find these details interesting? It's a long story, one that will last a few years at minimum. Delightful. Well, now I must go. I'll be sure to tell Councillor Montier how promptly the mages rushed to assist me. Naturally, I'll put in a word about your invaluable assistance as well. gyakorlatilag ez az elementál volt a felelős a mágus képzen való pusztításért. És még ki is kell kérdezni az elementált. Oké. Spirit of the name of Ador, answer me. I am here. Command, and I will obey. I command you to relate to me all events of the night the Mage Factory fell. What happened? Answer. No. I do not want to go back. But I will. I will speak. Eliu's child, hear me. I saw them come from all over the earth. Lost ones seeking unity in the void. They called to it. Their songs reached out for the void, and the void answered. One of them was chosen and touched, and so it came to our world. The spell was lifted. My shackles fell to the ground, and I ran away. The blight. I was looking for salvation. Do you know the people who performed the ritual? Did you by chance notice anything else? No, no, no. I do not want. I will not fear. Void. The blight in the void. I see them not. I will not. There were many there like you. Before their souls were extinguished, I saw them. One, another, and another. Many there were. I witnessed the battle after I escaped. The Mage Factor woke the golems. He fought off the blight and saved many, and led them under the mountains. Are you telling me someone survived? I see not through stone. The Mage Factor took them under the mountains. That is where they hid. The hole they went through was guarded by golems. They fought well, and the battle stopped. The wind carried their whispers to me. They prayed for salvation. They wept, and then void. Horrifying. I do not want. I will not. Mercy. Do not make me see them, child of Eliu. Your help has been invaluable, Ador. Now rest. Ennyire be van fosva a borítól, amúgy. Ez igen.
Na, most meg térjek vissza a citadellába. De most, ha jól értem, akkor igazából nem is ő volt a... Nem miatta haltak meg ott az emberek, hanem ott voltak ilyen kultisták, akik így lényegében odaidézték a rontást. És gyakorlatilag amiatt haltak meg. Az elementál meg így valahogy kiszabadult, és így ennyi. Most meg már itt megint harcolnom kell? Hát mi van már itt megint? Most itt mi történt? Jó, annyi, hogy legalább ezek már nem fognak varázsolgatni elvileg. Sőt, igazából ti maradhattok is ott. Hát akkor azt mondom, hogy adjunk azoknak armort. Ja, azok az íjászok azért nem szaroznak. Jó, akkor... Hát igazából most ezek maradhatnak itt. Kell valakit hívelni? Ahogy nézem, annyira nem, mert... Hát jó, egy kardos meghalt, meg 2 lándzsás, de a többi az ugye nincs sérülve annyira. És így lebuffunk se.
Na. Lándzsásokra is szedték lovasokat. Ezekkel meg lehet, hogy mondjuk nem biztos, hogy arra kéne állni, mert akkor meg tudja, hogy ezek oda támadnak majd. Inkább maradjanak csak itt. Igen, meg magát hílel, nem tudom mit hílel azon annyit. Nem hiszem, hogy annyit lenne sérülve. Azt nem tudom, hogy innen akkor... Elvileg innen el tudunk oda menni, amúgy hogy állunk most a szinten. Aha. Hát nem sok kellene a fél szinthez, de igen. Még elég soká leszek 21-es. Halt! By the Archmage's decree, entrance to the Mage Factory is prohibited. Turn back. Anything else? I'm not opening the gate. The Mage Factory is closed. Prince Adrian sent me to find out what's going on. What can you tell me? They paid me a heap of gold to guard this outpost, and a second heap to keep my mouth shut. I don't care if the prince or the king or the creator himself sent you. There's nothing for you here. És ezt komoly nem fog beengedni. Anything else? I'm not opening the gate.
Hát pedig engedj már, de... Jó. Szerintem meg kell csinálnunk még ezt a küldit. Ugye, hogy menjek vissza a citadellába, és akkor lehet, hogy beengednek. Sőt, hát muszáj lesz nekik, mert másképp nem tudok megcsinálni már egy küldit sem. Tehát valahogy muszáj beengedni. Jó, persze még itt van a Dupont báró, de hogy azon kívül a többi küldéhez meg gyakorlatilag nem férek hozzá. Mondjuk nem tudom, lehet, hogy innen el lehet ide jönni. Na, itt meg adnak egy plusz küldetés. Fate has smiled upon me twice, and both times Here's a you, my grove. friend. You, in Wilmore. Marcella, reconnecting with old acquaintances? Just so. There's one connection I need to restore in particular, and I'll need your help. What if I offer to pay you to partake in a sort of private battle? I don't know, Wilmore. Is the battle for a good cause? It is about my vengeance. I want revenge, and I'm almost prepared to get it. I shall make Baron Gladrin pay for slandering my good name. However, I need experienced warriors and someone like you. I see. You're driven by a thirst for justice and revenge. I can relate. I challenged Gladrin to combat on the fields under the aqueduct. I'll await you there. Poor Wilmore. What does Gladrin have to say about his misfortunes, I Ne, az wonder? meg el akar küldeni a lakvadót. Az de jó, hogy most már itt is vannak küldi. Na, jó, de menjünk a citadellába azért is. Loyal subjects of the king, in the name of his royal majesty, King Claudius. We have openings for you. What do we know about the preparations for the expedition to Monpatry, Count? You promised to come to a decision any day. Your Highness, the Archmage is standing his ground. I tried. Ah, finally! So what happened at the Mage Factory? Did you determine the cause? Allow me, Your Highness. Do you distrust the Royal Council? Your father never. My dear Count, sometimes one opinion is not enough. Well, what did you find out? The disaster was caused by the adepts of some unnamed cult. Someone from the Crown Lands performed a horrifying ritual. Those people wreaked havoc upon themselves in the Mage Factory by summoning unknown forces, not of this realm. Do you have a witness or some proof to support this account? Those who fled the Mage Factory are ready to tell you everything, despite their treatment at your hand. Also a spirit named Ador. Were you aware that spirits cannot lie? One more thing, Your Highness. Ador saw the survivors hide in the mines. You must organize a rescue party immediately. We must delay no longer. I entrust you with rescuing the survivors. Go to Monpatry, extricate my subjects, and bring them to me. Your Highness, the Mage Factory is quarantined by order of the Archmage Cathor, as I told you. Since when does the Prince of Nostria bend the knee to an Archmage? Am I not free to return home to Lorien? You gave your word. Our agreement stands.
But so far, all you have provided me are words. Words that cast suspicion upon the Royal Council as well as the Royal Order of Mages. Centuries-old pillars supporting the throne. Prove your suspicions with something substantial. Find the survivors and bring them to the Citadel. Do this, and if all is as you say, I will grant you the pardon you were promised. How do you like my decision, Count? I think that's how we're going to expose the truth. Unthinkable. Meg olyan, mint Anduin, amúgy ez a herceg. Szóval az van, hogy a túlélőket vissza kell hoznom ide. És hát meg kell keresnem. De ugye azt hallottuk, hogy vannak túlélői ennek az incidensnek, úgymond. Na, de most miért nem jön be a... Azért. Jó. Akkor... Így van, tehát ugye itt van a karantén, és akkor most kéne valahogy átmennünk azon. Tehát itt a küldivel át tudunk majd jutni. Viszont akkor előtte itt a grófnak meg kéne csinálni a küldieit valahogy. Ha már itt vagyunk. We replaced the crystal, but the mana's draining away. What are we doing wrong? Is it a problem with this? I'm glad to see you. Have you heard? Count Wilmore is back in the capital. I just talked to him. So, you already know then. That monster has challenged me to a battle in the suburbs. Oh. You must have a very good reason to call him a monster. He's a deceitful snake who's been coiled around the throne for years. He's the royal treasurer and Nostria's top thief. Every treasure he's stashed away is soaked in the blood of those he's robbed or killed. My father, too, suffered at that wicked beast's hands. He didn't even spare his own sister, Baroness d'Ardenne, or her husband. How long did he hold their daughter Gisela captive in a cellar? So locking Wilmore in that castle was a just punishment? Yes. It took all the strength I possessed to seal him in that cellar. But it was nevertheless a mistake. I should have killed him. Most gyakorlatilag ez a báró azt mondja, hogy ez a gróf, ez egy tolvaj. És gyakorlatilag azért lett bezárva, hogy ne garázdálkodjon tovább, úgymond. Már megérte kiszabadítani. Valami olyasmit magyarázott, hogy ő lenne az én királyi kincstárnok, vagy valami ilyesmi, de ő elcsolja a pénzt igazából. And an embezzler of the crown's funds. Prepare to die. You'll answer for that, maggot. Warriors, to arms! Hired a gang of assassins, have you? I'm prepared for your dirty tricks.
Squad, to me! Don't just stand there. I need your help. I'm the one paying you. Oh, you started without me. Look at the blackguard. Courtly schemer. His hands are soaked in blood. My friend, join the fray and you'll know my generosity. I'm ready. És akkor igen, tehát az a jó, hogyha Gladrannak a nézetét csinálom. Hát akkor a Billból valóban egy zsarnok, úgymond. Oké, tehát a Billmort kell megbüntetni. Gladron, you were right. I will rectify my mistake. Are you with me? No, no, that just won't do. After all, I paid you. You should have stayed in your cellar, Wilmore. És a 16-os, tehát ők elvileg könnyebb lesz legyőzni, bár nincs is olyan nagy serege. Van 2 ilyen sötét varázsolója, a többi meg ilyen közelharci. Annyi, hogy mondjuk ő szerintem fog varázsolni. De hát például az íjászokat ide fel is állíthatjuk. Sőt, jöhetnek ide ezek is. És akkor oda tesszük mondjuk, ja nem tudnak a kardosok oda menni. Akkor ez nem jó így. Viszont mert akkor úgy kéne lennie, hogy akkor hát, ja, tehát a kardosoknak oda kéne állni nagyjából, akkor ezek az íjászok meg jönnek ide, és az elementálok azok igazából majd, hogy nem jó helyen vannak, de szerintem ők jöjjenek ide-vissza, lándzsások meg ide állnak, és valahogy így. És alapból csökkentettem a páncéljukat. Gondolom ez az armor szettem miatt van, hogy csökkentett rajtuk. Amelyik érdekes, hogy most az íjászaim megtámadták azokat. És akkor mi lett? Meg most miért megy automatikusan a harc? Most komolyan, ez most mi? Na. Hát az most fura volt minden esetre. Még nem is olyan gyenge ez a pali.
hogy alapból kaptunk valami debuffot mi is tőle. És azért volt ez az automatikus harc. És gyakorlatilag mindenemet legyengítettek. Majdnem. De mennyire automatán harcolnak? Jó fene ez most. Ezt most nem értem. Azt még majd, hogy nem megölve minket ez a rohadék. És csak 16-os. Szerintem, hogy a francba csinálja. Hát megölni már nem fog elvileg, de érdekes, hogy azért így is ilyen kemény volt. Jó, legalább nem halt meg minden egység, csak az elementálok. Sajnos nézem, léptem egy szintet. You did the right thing, and that blackguard is in custody again. I thought I was prepared to kill him, but I serve the law. The court will decide Wilmore's fate. I'll make sure his punishment is just. Azzal meg vagyunk, kaptunk valami gyűrűt. Ja, de ilyen zöldet kaptunk, és nem is annyira jó.
És azt nem tudom, hogy most ha betennék egy ilyen legendary gyűrűt, az olyan mennyire csökkentené a leadership-et, tehát hogy elég lenne még olyan. Például ez a resistance-es gyűrű, ez nem olyan rossz. Csak 5 papunk van. És ott már buktam egy keveset. Most akkor ezt vissza kell tennünk, ezt a zöldet. Még nem lenne rossz a resistance. Ez micsoda? Ez valami varázspálca. Aha. És ez már rare item. De az inkább varázslónak kéne. Na, akkor a karanténzónát szerintem fel kéne oldani. Most azt következik. Today's a very important day for us, my lovely. But why? I've had such a good week. And 4 spell books. Not bad at all. Wish I could say the same. How's it going for you? I've been waiting for an audience with Mage Erasmus for over an hour. At last, my divination proved correct. You showed up after all. Does this mean you're ready to take me to Lord Cathorn? Is he free? As you can see, he's so busy he won't even speak to me, the eldest of the mentors. But I do not take offense. The Archmage's will is law. Oh. Then what do you need me for? I took the opportunity to interrogate Ador. Forgive me, but I couldn't help overhearing his name as you uttered it. What this spirit has spoken of, the Archmage needs to hear what he knows at once, and take action. He could, for example, lift this pointless quarantine. So many spell components wasted, so much mana, so much effort, all for nothing. We've been fighting imaginary enemies. Can you believe it? Yes, of course. Did you know there are survivors inside the Mage Factory?
I must rescue them. Help me get past the quarantine. I've helped you already. I spoke with an old friend, Master Remedius. He is waiting for you at the outpost by the Mage Factory Bridge. He can help you. Just don't tell the Archmage. Let it be a secret between you and me, all right? Now we can continue using plates. Véletlenül pont oda kell menni, hát ki gondolta volna. Have you picked up a plague mask from Remedius yet? Halt! Who goes there? Prince Adrian sent me. You must let me into the Mage Factory. Ah, you're from the Prince. We've been waiting on you for a good while now. What do you mean, waiting for me? Candor will tell you. He's in charge while Remedius is away. Open the gate, you loafers. Call the overseer. Most egész gyorsan beengedtek. First he scales the fence, now he wants to talk to the... Vannak ilyen varázsló cuccok. Call the overseer. Ezek a gólemek nem aktívak. Én úgy látom. How much have we spent today? 7,530 units of mana. 3 light spirits used up. That's too much. Place the seal of Avielius. Are you Senior Mage Candor? Yes, that's me. And you're the Prince's agent. The one who caught Ador and made him talk. And who now, just as we anticipated, desires entry to the Monpatri Mage Factory. Have you searched for survivors? Did you find anyone at all? No one. We're prohibited from conducting any investigations, even if we use golems. The Archmage has directed us to enforce the quarantine, nothing else. All that's left for us to do is burn mana on cleansing spells and barrier charms. A senseless waste of time and effort. Can you really tell me no more, sir? Of course not. Master Remedius wishes to see you, away from prying eyes. I'm going to create a portal for you now. A portal? It's not dangerous, is it? Who do you think we are? The Adepts of Darkness? Go.